Úgy mindenkinek szavaztok. Csütörtök van. És egy kicsit rendhagyó csütörtök van. Mivel nem lövöldözős program lesz ma, és nem is a szokványos módon fog futni a stream, mert most innen fogok streamelni, egész konkrétan a gépről, és az a terv, hogy megnézzük ezt a War for the Otherworld, War for the Overworld című játékot. Egy második csak sikerült. Ami nem más, mint egy kicsit a régi Dungeon Keepernek a kopizott verziója talán, vagy nem is tudom, hogy mondjam. De tegnap se tudtam meg, hogy létezik ez a játék. És úgy döntöttem, hogy megnézem milyen. Úgyhogy, ha úgy akarja minden, akkor ez most így működni fog. Remélem, hogy valóban így lesz. Aztán, hogyha jó, akkor meg lehet, hogy még talán kóba is belenézünk később a srácokkal. Úgyhogy ez most egy ilyen teszt jelleg. Sok extrát nem várok tőle, de talán egy kis nosztalgia faktor lesz benne. Meglátjuk, hogy mennyire bírja a gép ezt. Útközben kiderül. Egy nagyon kevés renderlag miatti kiesés volt, eddig úgy látom. De hogyha elindítjuk a játékot, akkor majd úgyis több minden fog kiderülni. No. Alapvetően a Dungeon Keeper játékok ugye arról szóltak, hogy volt ez az ördögszerű lény, aki lent építgette a kis dungeonjét, és hát az ő kalandjairól szólt az egész. Még 1997-ben jött ki talán a második része, úgyhogy nem egy mai játékról beszélünk, és ez a mostani játék sem egy új játék, hanem ez egy 2015-ös játék. Na, viszont megnézzük, mik vannak itt. Van multiplayerünk, mivel lehetne hostolni gémet. Ez majd később jól jöhet. Discord van, single player van. Most csak az alapot nézzük meg. De meglátjuk, hogy meddig jutunk benne. Jó, gémet nem tudunk betölteni, van map editor. Nem tudom még mire jó. Extract. És akkor először a single player részt fogjuk megnézni. Úgy annyira még nem térdelt meg itt a dolog, úgyhogy elég jónak tűnik. Egy pici állítgatás lehet, hogy lesz itt. Ahhoz képest egész jól néz ki. Egyáltalán nem emlékszem magára a játékra. Ilyen apró foszlányok mi megvannak, de talán jó lesz. Jó, elkezdjük ezt a kampányos részt, aztán akkor utána kiderül, hogy mi a szitu. Ja, ezt le kell rezetelnem, mert ezt megnéztem, hogy fut-e, de fut, úgyhogy minden oké.
Nézzük meg. Old mind of yours. Nekem elég hangos a játék. Majd szóljatok, hogyha esetleg túl hangos vagy túl halk. Mert ehhez nincs belőle, és full más szint kellett fölvenni. És csinálunk egy olyat még. Úgy. Ezt nekem ki kéne tenni mondjuk full screenre. Mert ti abban látjátok, de én még nem. Igen, kicsit megkeveri. Így. Így jó lesz. Mindig nagyon hangos. Na jó. I've been looking for someone to spearhead my campaign. But before we get stuck in, let's refresh that old mind of yours. Igen, mondja is, hogy fel kell frissíteni a memóriát. Na nézzük, milyen lett. Welcome back, Underlord. It's been a long time since you were banished to the ether. You've returned as a husk of your former self. But I've taught far denser Underlords than you. Let's start with the basics. This is your dungeon core. The tether that allows you to manifest your malignant will. If destroyed, your consciousness will once again be scattered to the void. Your workers are an extension of your dark will. They have many jobs, but their main focus is in carving out the halls of your dungeon. Put them to work by clicking and dragging your cursor upon the flashing tiles to tag them for excavation. Your workers will now rush forth to dig out and claim the tagged area. Once they have laid down the stones, marking the ground as your own, you will be able to build rooms upon the finished tiles. While your lackeys get to work, look to the east of your dungeon core. Jó, tehát itt ebben a dungeonben ugye ezeket a területeket ki kell így bányásztatni ezekkel az impact, hát régen impactnek hívták őket, most worker, igen. Mika. És külön nevük van. Van életük. Jó, ezt ki kell bányászni. Az egészet. Ezt lehet forgatni is, ugye? Ha? This is a gateway, one of the many portals that you'll use to attract minions to your dungeon. Order your workers to dig a path to it now. Ők ezt így kiásták. És hát ez még arany. Ennyi aranyat lehet gyűjteni, mennyit fent van. És akkor itt nagyjából itt a terület alja. És amikor szintet lépnek, akkor tűzijáték van. Az jó. Na, építenünk kellene ide valamit. És itt meggyűlik az arany. Ezt ki kell bontani, mert innen jöhetnek Underworld Gateway. És ha ezt elfoglaljuk, akkor hozzánk jöhetnek ilyen szörnyek, akik nekünk segítenek, elvileg.
Ő elfoglalja itt ezt. Aha, és ennek kell idő is. Jó. Now that you have a gateway, minions can enter into your service. But first you'll need to build the rooms necessary to entice them in. Start by building a barracks. This room will allow your minions to hone their combat skills without the risk of permanent death or disfigurement. Select it and build it by clicking and dragging your hand across the claimed tiles. Most rooms must be built at least 3 by 3 in order to function properly. Azt mondja, 3x3-as kéne. Hát ide pont nem tudjuk kirakni úgy. De még ezt kibányáztatjuk velük. Na, gyertek csak ide. Munkára. Festés, alapozás. Nagyon jó. Csinálunk ki egy ekkora barakkot. A gnarling has entered your dungeon. Na, és jött az első. These green-skinned scrappers aren't quite right in the head, and they'll happily hack at your foes until someone is dead. Outside of combat, gnarlings will, for further entertainment, you can always put yourself directly into their head by casting possession upon them. Jó. Mondjuk itt van még arany, ezt ki kell azért bányászni. A gnarling has entered your dungeon. Még egy jött. You can increase the efficiency of props within your rooms by fortifying the walls closest to the props. Workers will fortify walls automatically when they've completed all their other tasks. Now that you have some minions, you will need to cater for their basic needs. First, build a lair, so the pitiful little meat sacks can get some rest. Építünk lejárt, amiben tudnak majd aludni. Csinálunk egy kicsit nagyobban, mert az arany majd túl sok lesz. És elvileg akkor több fér el. Well done. But see how your gold reserves have been depleted. Command your workers to mine some of the nearby gold by tagging the gleaming tiles. They collect and return gold to your dungeon coffers, allowing you to spend it on whatever your dark heart desires. Your core can store up to 16,000 gold pieces. Itt mondja, hogy 16 000 goldot tudunk tárolni. Or if wealth inspires the evil in you, simply build a vault to store more. Now that you've got a bit of coin in your pocket, you can build a slaughter pan. This room produces scores of micro piglets, a delicacy that will sustain the weak flesh of your minions by filling their bellies with succulent pig flesh. Itt tudunk építeni nekik Slaughtert. Jó.
meg tudnak kajálni. És ide meg teszünk egy voltot. Hát... Your dungeon has been reached. Cast megtámadtak rally minket. upon these specters, and your minions will immediately sally forth to wreak bloody havoc. Your core is taking damage. Jó, megvan mindenki. Your core is taking damage. Még mindig? Well done. Now finish off the rest of these manifestations with a second rally flag. Megint jönnek. Mi egy darab maradt. Your core is taking damage. You can cast Recall upon a minion to immediately return them to your dungeon. Though if they are attacked as it channels, then the spell will fizzle into nothing. Your core is taking damage. Most akkor elfogytak végül is, ugye? It's payday. Ez most ilyenkor hova fut? You're on a roll, Underlord. And I've been waiting far too long to begin my war for the Overworld. Let us enter the realm of Kairos and continue your retraining against a more fitting enemy. Well done, Underlord. I see it's all coming Ja, back ez quite még ugye az eleje volt. I expected nothing less, but there's much still to learn. Why don't we work in a bit of murder while we're at it? It's time for you to enter the realm of Kairos. Welcome back, Underlord. You've been reborn from the swirling mists of the ether at a most opportune. Most ez jön, vagy ez? Welcome to Kairos. És ez nem tiszta. És erre mutatja. Now's the time for a bigger challenge. És megyünk erre. We've punctured the veil of this world through a schism, a point of weakness in the bonds between realms. Unfortunately for us, the Empire has crafted defenses to keep us from the heart of their kingdom. These inhibitors prevent underlords from trespass, but whether it's bone or stone, it can be broken. I suspect that this Empire force has yet to taste true battle. But before you go engaging them, you'll need to muster up some minions. Unfortunately for me, your time in the ether has left you a weak husk of your former self. In order to reacquire your powers, you will need to access the veins of evil. Open them now, and use a sin to unlock the archive.
Archive unlocked. This room will allow your minions to research additional sins, which can be spent to recover your lost powers. Build one now to begin researching additional sins. Jó, archive-ot lehet most már csinálni. De most hozzá kezdjek. You've discovered a perception shrine. You'll need to claim the nearby gateway before minions can enter your dungeon. To have your workers prioritize objectives in a specific area, place a worker rally banner in that location. Nem jó, de viszont lehet valami nagyobbat tenni. This shrine uncovers the fog of war over a wide area, allowing you to spy on your enemies and keep track of their movements. Ó, felfedezi a területet kicsit. You cannot store more gold. A cultist has found its way into your dungeon. Kultiszt. Attracted by the magical tomes within your archive, these minions will spend most of their time researching sins for you. Though they are weak combatants, they have the power to curse your foes, making them weak to your other minions' blows. Your minions are unfortunate beings of weak flesh. Build them a lair so they may rest. Jó, lejár. A hungry minion can always find work elsewhere. Build a slaughter pen before your minions starve. Csinálunk mindent, persze. Amúgy nem ez ki rosszul a játék, szerintem. Kicsit változtattak azokon a módokon, hogy magában a Age of Keeper 2-be csinálták ezek az impek. De alapvetően ugyanaz a mechanika. Jó, csinálom, nyugi. Your cultists have worked hard to earn a new sin. Use it within the veins of evil to unlock the tavern. This room provides your minions with succulent cooked pig flesh and stout ales. After eating a meal within its hearthed halls, their spirits will be raised, increasing their productivity for a short time. Már kettem, hogy ebből kéne csinálni, mert ezek erősek, ha jól emlékszem. Hát kibontom a falat, mi baj lehet. Tavern unlocked. The tavern is an essential room for keeping your minions fed. As they increase in level, they will eventually rebel if there is no tavern to sate their hunger. Build one now. And remember that the tavern is unique and must be built at least 3 by 5 in order to be effective. Nagyot kell csinálni, hogy elférjenek benne.
itt is lehetne még. De kéne volt is, hogy a pénzt el tudjuk tárolni. Csak itt kevésnek tűnik a terület, de miért? Jó, csinálunk még, hogy ebből jöjjenek. Még egy sort elbír. Nice and bloody. Tasty little hogling. Jó. Sometimes I wonder if I'm not. Kéne valami nagyobb terület, mert ez így nem jó. A cultist has entered your dungeon. Erre lehet jönni? Ó, erre lehet, ez jó. Nem tudnak itt átjönni. Az baj. Nem jó helyen vagyunk, az a baj. Úgyse tudok olyan nagy területet. Nem baj, lebontjuk. Nem kéne ez a tavern. Az 5x3-at azt meg tudjuk csinálni. Good morning, Underlord. You'll still need a slaughter pen in order to keep your tavern stocked. But in a pinch, you can always drop some alternative meat into the grinder. Rooms will only attract a certain number of minions before becoming full. In order to attract more, you'll need to expand them. Növelni kell, hogy több emberünk lehessen. Nothing in this life is free, Underlord, and you'll regularly need to pay your minions for their hard work. Be sure to keep an eye on your reserves, for if you've not enough gold for their wages, they'll be swift to find gainful employment elsewhere. Fortunately, your minions will return some of their earnings by buying meals within your own tavern. What a delicious arrangement. Cozy. Jól növeltük a hálókörletet. És arra kell figyelni, hogy nekik fizetni kell egyébként. Hogy maradjanak. Evil stairs out there. Scouts, go find what the hell's making all that racket. Rally your minions to defeat these scouts once they breach your dungeon. Let's keep Sarusimov in the dark a little while longer. De hol akarnak Try bejönni? using the lightning and heal spells to assist your minions in combat. Ó, itt van a... Fiat voluntas tu esicut in cielo et in
Terra? Azért már mennek ide inni. Look at it. It thinks it's people. The health of minions is represented by petals surrounding their unit shield. Once no petals remain, a creature will fall unconscious and soon die, Oh, unless returned to its lair to recover. tegyetek rendet. To have your minions ignore rally flags and remain focused on their current objectives, you can assign them to the Peace Band. They should be back by now. Hol jöttek át? Bar the doors. We wait for reinforcements. Look how easily your minions cut down these sappers. If I didn't know better, I'd say the Empire is woefully unprepared. An army comprised solely of cultists would swiftly be cut down. Build a barracks to attract gnarlings to round out your army. Barakkot kell még csinálni, hogy növeljük. Minions arrested, you can leave them to their work or force them to train by dropping them in a barracks. Nincs területem, az a baj. Cozy. Merre lehet menni? A gnarling has entered your dungeon. Narning? Az melyik? Ja, viszonylag hamar elhalnak, nem? Ez a baj. Ezt itt kiütöm. Akkor ezt tudom még növelni valahogy. Még ezeket is. Kell a terület. If you don't want to do something, you could at least vocalize it, Underlord. Will you tuck me in? Never mind. Good morning, Underlord. Még tudok csinálni barakkot. My evil. 11 ilyen varázslóm van, vagy kultisztom. Ez már elég lehet, vajon? Ezek hogy lépnek szintet? Egyes. Ezek mind egyesek, ezt lehet, hogy... Ajaj. Hát mondjuk ide jó lenne bemennünk. Lehet ide tenni őket? If any of your minions fall in combat, your workers will attempt to rescue them and return them to their lair, where they Megnézzük. rest and recover. Mert most miért indultok vissza? The enemy have breached the damn walls. Steel yourselves, lads. De nem menj vissza, hát itt... The Empire's cowardly priestess supports her allies from a distance through her wholly misled beliefs in the goddess Kira. You'll often find her cowering in the archive and sanctuary.
so tired. Visszafutott. Nem tudom, ezek miért mentek most vissza. És visszamentek research-ölni. Aranyit kéne még aha. Kéne még ásni. Ez mi? Unidentified artifact. Jó, elviszi, akkor nem ide tettem volna le. Ja, hogy ezt tudják research-ölni. Azt mondjuk, az jó. Ezt kellene növelni, mert itt költenek el szerintem pénzt. Valahonnan jött pénz, de nem tőlünk, az biztos. És felel tudnám írni a barakkot is. Jó, azt nem akarom. You've identified an artifact of gold. Activate it to bestow a large amount of gold to your vaults. Time to pay your minions, Underlord, for all their hard work. Your coffers have been filled with additional gold. Oké. 25 000 aranyat adott volna, hát ha lett volna ugye a vaultba több hely. Azt ilyenkor ledobja valahova? Ide. Jó, oké, és király. Növelni kéne még. Sártana, de a könyvtárat, hogy több legyen a varázslónk. És akkor már ezen is növelek. Your
Your vaults cannot store any more gold. Kellene egy vault. The vault will store your hard-earned gold when your dungeon core can no longer store anymore. Each tile will store 1,000 gold, meaning the room is effective at any size. Hát most itt lesz a vault. És ez eddig hol volt? Hogy honnan hozzák ezek a pénzt? Ide kéne bemenni, mert az sok pénz van. Csak azt nem tudom, hogy hogyan lehet megtámadni őket. Most odapakoltam őket, az oké. Ó, viszont itt már ennyire följöttek. A fejem nem tudnak már, aha. Hogy lehet őket utasítani, hogy menjenek oda? Aha, csak a harcos tudja ütni. És ezt el tudjuk lopni akkor? Itt jönnek a combosabbak, right? Lightning will call down a thunderous bolt of energy, damaging and stunning a single enemy. However, it can only be used within your own territory. The Empire Csak saját területen lehet. is their core foot soldier, dim-witted and pure battle fodder for an underlord. Despite his training in the barracks, one of your workers has reached level 4 and unlocked the blink ability, allowing it to teleport a short distance. At higher levels, they will unlock more abilities.
allowing them to dash over large distances and even teleport across the entire map. Hát valószínűleg itt ezt el kell foglalni. Jön a nagy darab. The light is gone. Kira, I am extinguished. It seems almost charitable to put him out of his misery. Jó, nagy megvan. Most miért megy el mindenki? Ezt el kell csípni. It's over. Most az a kérdés, hogy ezt hogy tudjuk elfoglalni. Ha, így. Time to pay your minions, Underlord. For all Mindenkit their kifizetünk. hard work. Well done, Underlord. You're learning much faster this time. És kész. We've barely even started, and you already have a notch on your belt. Well done, Underlord. But the... Jó, ez meg nem volt nehéz. You're making great progress, Underlord. You'll be back to your old self in no time. Our next target is the citadel of the intransigent dotard, Lord O'Theland. He's a dim-witted sort, and he seems to like marching his troops into an early grave. I'd say it's time to learn about traps. Na, menjünk tovább. Welcome to the breach, Underlord.
This stronghold was built into this chasm to safekeep one of the Empire's inhibitors. With its trained garrison, it's virtually impervious to attack. Fortunately for you, their commander, Lord O'Theland, is a vacuous sort who will throw his troops at your dungeon without strategy or order. I can think of no better time for you to learn how to build defenses for your dungeon. But to do this, you'll first need a foundry. Open the veins of evil and unlock it now. Foundry. Build one now and your minions will be happy to create defenses for your dungeon. Jó. Csapdákat kell csinálni, vagy védelmet. To plan your dungeon, why not use the prophecy spell to clear the fog of war and scout the surrounding terrain? Prophecy will temporarily remove the fog of war in a small area, allowing you to scout the map and spy on your enemies. You'll need an archive and cultists in order to research that artifact. Ez jó. És ide jöjjünk be. If you're short on workers to do your bidding, cast the Summon Worker spell to create more. However, every worker after your first 5 will lock a portion of mana. If you end up with an excess of workers locking your mana pool, you may dismiss them by dropping them onto your dungeon core. It's all right. They won't feel a thing. Summon Worker will create an additional worker for you to command. Each worker summoned after the first 5 will lock 50 mana. Workers can only be summoned within your own territory. If you find yourself with an excess of workers, you can always drop them onto your dungeon core to dismiss them, releasing the locked mana. You've claimed a perception shrine. Your workers can be a mindless bunch, and will continue to claim territory until you command them otherwise. Use impasse flags to limit their movement. Impasse has 2 modes. One to prevent your workers from claiming beyond the marked area, and another that will prevent them from traveling over the tiles completely. To dismiss an impasse flag, simply give it a slap. Or right-click the icon to dismiss all impasse flags at once. A Chunder has entered your dungeon. Attracted by the foundry, this gassy creature will joyfully launch the fetid contents of its stomach to attack. Your other minions would do well to stay a few steps back. Your minions' needs are not being met, Underlord. Build them the basic rooms they require. A Chunder has entered your dungeon. Csinálunk területeket, hogy Your minions are unfortunate beings of weak flesh. Build them a lair so they may rest. A hungry minion can always find work elsewhere. Build a slaughter pen before your minions starve. csinálnék, ha lenne pénz.
The tavern is an essential room for keeping your minions fed. As they increase in level, they will eventually rebel if there is no tavern to sate their hunger. Itt lesz a könyvtár. Ez így jó. Ez mi? Open the veins of evil and unlock the Blade Lotus. Gold Shrine. Blade Lotus unlocked. The Blade Lotus is a spinning flower of destruction that tears nearby enemies into shredded flesh as it pushes them away. To build defenses for your dungeon, you need simply to lay their blueprints upon a claimed tile. Your minions will work to craft defense parts within your foundry, which will then be ferried off by your workers to construct them. Az igen. Ezeknek ilyen hangja van? Csinálunk egy könyvtárat. Your vault is empty. Empty a vault. Splendidly done, Underlord. But see how some of your mana has been locked away. These defenses require a small portion of your mana in order to function. You will regain this locked mana when the defense is destroyed or sold. Many of the defenses you build can be toggled between two distinct modes, each with their own effects. Toggle the Blade Lotus by clicking it now. A cultist has entered your dungeon. The Blade Lotus can be dropped into a hidden mode, which allows enemies to unknowingly pass over it. The perfect trap for retreating foes. Now click the Blade Lotus again to reactivate it. When active, the Blade Lotus will carve your enemies down to size, unless you're fighting those stinking dwarves, who will end up pint-sized. Due to its small size, the Blade Lotus is most effective in tight corridors. For a bit more firepower and range, you should consider the Bombard. This defense will launch flaming iron balls at any foe that mistakenly wanders too close, swiftly turning their bodies into broken vessels of blooded mash. Select the Bombard and build it upon one of the flashing tiles to the east of your dungeon core.
Jó, bombardot is raktunk le. Goldal nem állunk olyan jól. Bombard can be placed into overdrive mode by clicking it, which will increase the speed at which it fires. However, each attack while in overdrive will damage the defense. Now that you have some offense, you should wall off your dungeon core to prevent your enemies from sneaking in and destroying it. Build a wooden door upon the flashing tile. The wooden door will slow the advance of your enemy for a short time. However, it can also be used to prevent your minions from wandering into haunted corridors or private baths. Jó van ajtó akkor. Ez lelassítja őket, hogyha bejönnek. Toggled open and closed with a click. While closed, no minions may pass through unless the door is opened, destroyed, or sold. You've caught on quick, Underlord. Now put your murderous new talents to work. There's no doubt that the insipid lord will soon learn of your presence and send his troops forth to die by your hand. In the meantime, you should continue to build defenses to protect your dungeon, adding any additional rooms you desire to diversify your army and improve your chances of survival. Should you wish to speed up the construction of your defenses, you can pick up defense parts from your foundry and drop them directly onto blueprints. Activate it to improve the mood of your minions and drastically reduce their need to eat or sleep. Barakkot csináltunk már? Nem. Az kell még. A gnarling has entered your dungeon. Most jönnek. Ezt itt még tudjuk növelni. Ja, ez nem ugyanolyan, mint... Build a larger vault, Underlord. You've discovered a gold shrine. Tagging it will allow your workers to mine unlimited wealth for your dungeon. If your Az coffers igen. are full, or if you're afraid of how wealth might change you, you can always untag it with a second click. This evil presence shall not stand up to my might. Rally straight forth to assault them, men! How terribly kind of the nitwit to announce his attack. Prepare to defend the center line, Underlord. Your bombard is under attack. Megtámadtak minket.
What do you mean they're all dead? This threat is more serious than I thought. Give me a minute. I shall prepare a new plan of attack to thwart this devil. Your vaults are full of gold. Öljük a Foundry-t. I've got it! We shall attack from the north and the center simultaneously. That should Szia, Daddy, szép estét. unholy menace. Scatter Mizu. their bones for the rats to clean. Mindjárt bejövök közére. Várjál. Tolom ezt a... Ezt, amit mondtam reggel. Eddig nem rossz, csak még nem mindent értek. Jó estét kívánok! Jó estét. Your vaults are full of gold. Most olyan halk vagy. Your bombard Látom is tőled a kis under attack. minionokkal a dolgokat. Tudom. Ja, mondom, még nem annyira értem, hogy az ilyen... mi a fene? Hogyan kell támadni velük például? Your bombard has been Ja, a destroyed. támadás az azt hiszem úgy megy, hogy csinálsz pont úgy, mint a régi Dungeon Keeper-nél szerintem, hogy majd az Armoryból, vagy hol a francból lehet csinálni mindenféle ilyen szörnyeket, és akkor ők maguktól támadnak. Kiteszed így a mapra, mint hogy most kiteszed ezeket, hogyha van valami, akkor ők mennek. Ja? Ja, most ezek itt megcsinálják a dolgot, úgy látom. Maguktól támadnak, oda teszed őket, és akkor automatikusan öldösnek. És akkor most PC-ről vagy, igaz? Igen, igen. Amúgy telefonon jó a stream minőség, furcsa látni téged itt lent a jobb sarokba, de szerintem ezt így kéne hagynom. Mindegy. Alapvetően igen, csak ugye a konzolról nem innen játszok. Tudom. És milyen jól néz ki itt They've ez all a, been bested? hogy körbe-körbe megyen az a csik a kameránál. Nagyon baró. Nagyon Ja, tetszik. hogy úgy. Az az effekt, aha, nagyon baró. Az mindig úgy ment, csak a másik screenen nem annyira látszik. Velünk szépen. Igen, halk vagy nekem. Adok rád egy kicsit. Hát lehet, hogy halkabban beszélek azért, és itt vagyok közül, rakodok, ezt nem tudom, még mennyi idő még megraknak. Ja, Csodálatos ez a mai nap. ismét. Igen. Ismét. They'll certainly not expect this trick. Assault the Lehet, center lehet of the meg south. támadni. They'll never see us coming. This blubbering dunce Igen, would csinálj have neki used a kutat. few firm lashes as a child. Nem rossz egyébként, csak Let's hope your nem vault tudom. is brimming, Underlord. Még azért nem annyira győzött meg a dolog. Meg ha többen lennénk, akkor biztos jó lenne egymás ellen. Igen. Mondom, ránézhetünk hétvégén, most az a... Mit mondtál, meg beírtál, az... Érted? Nem... 3 euró volt. Igen, most... Most igazából. Hoppá.
Támad. Még egy viszkit se veszel érte. Adjad már. Hát de jót biztos nem. Jót nem. Egy ilyen albisat, amitől kifordul a gyomrod. Igen. Az úgy simán lehet. Igen. Annól, amikor dolgoztam a másik cégnél, azt nekünk adtak promóba, tudod, mivel nekik dolgoztunk. Yeah? A konkurenciának, nem az Aldinál, a másik konkurenciának. Ott úgy mondták, hogy na most van 20% kedvezmény a legdrágábbból. Mondtam nekik, hogy ha ingyen adjátok, akkor sem viszem haza, baszot. Én egyszer ittam, olyan rosszul voltam tőle, mint a kurva élet. Ó, baszkit, ne jönnek rám. Itt valahogy... Most nem tudom, jó. És géppelen játszol, vagy van ilyen story missionod? Ez ilyen sztori. Story? Your wooden door has been destroyed. Az bírtam a Dungeon Keeper 1-ben volt talán, hogy mikor így kipakoltad őket, azt támadott, még fogták magukat és elindultak ki ellenkező irányba. Igen, itt is csinálják. Szétbasz az ideg, hova mentek? Ki ott az ellenség? Ők elmentek, bementek oda a training roomba, vagy mi a franc, ottan ők elkezdtek ott kardozni, meg tejáztak, meg elvoltak. Ja, igen. Mi a franc ez? Ezt itt is csinálják. Amúgy így vicces, na vicces. Hát csak akkor nem vicces, hogyha kénének dolgozzanak, tudod? Igen, akkor nem. Itt meg az imp üti ezért. Fura hangjaik vannak. Arra az egyre aztán tettél oda, hogy üssék rendesen. Bizony, mert ott jött mögötte a nagy is. By the light! Have none of you had any training at all? És olyan? És ezek elfogynak végül is? Igen. Csukjátok ezt be. Hát támadnak a térképen, mint ha mutatta volna a pirossal középen valamára. Vagy? Ide kéne bejutnunk. Oké. Csak És az szerintem még akkor kevesen vannak. Már tudnék csinálni egy csomó területet. Swiftly, troops! Ajaj. Nincs több arany. Nincs több arany. De az van. It's inconceivable that they'll survive this assault. I haven't had this much fun in years. Hát most nagyon támadni fognak, vagy mi van. Nem túl hangos a játék egyébként? Hát őszintén megnézhetem. Elindítom mármint megy a stream, csak nem akarom saját magamat visszahallani, meg téged kétszer. Hát de addig vagy néztél előtte, nem? Megnézem tőlem. Jó. Mint egy kicsit máshogy van most az izé. Na, hol vagytok? Nem, szerintem jó a stream, nem hangos, tökéletes. Jó. Mert... Húha. Külön kellett válaszolnom mindent. Most sem visszahallanom magamat evel a fülessel. Back the way, Underlord! You shall not defile our lands with your vile... Nézd, fele visszamegy. Na végre megraktad, basszus, mehetek az állatomba a ponyvát. Végre, úristen. Basszák az amiket. Bocsánat. Korán reggel. Megint fáj a hátam, elkezdett fájni a hátam. Mert nekem ez a nem jó amúgy.
Ez a tudod, egész nap úgy innen dolgozok, és akkor még itt ülök most is. Elhiszem. Chunder lost. Elhiszem. Mi van? Ezek aztán raktak, hogy csináltak egy rakodást ide, barátom. Ha a német meglátná... Your minions are in combat. Azt mondom, hánc. Lepok. Minden. Your dungeon core is under attack. És támadják a kort. Hogyan? Azt a kurva, mennyien lettek itt? Nagyon komoly balhé van, Dedi. Bocsika, most nem láttam most a ponyvát. Azt hatom itt. Nem ért csak. Gnarling lost. What a marvelous meat grinder you've constructed, Underlord. Ó, ezek még kombodban vannak. Hogy lefekszenek utána aludni, és akkor úgy healelnek. Jó, most ezek itt elfogytak nagyjából. Ide kéne impeket raknom, hogy ide menjenek be. Hát nagyon nem akarnak valami. De akkor hogy tudok tovább menni? Sides, swiftly, whilst the minions of evil recover. This assault may actually test your abilities, Underlord. Do try and learn something. Nem tudom, nem értem. Your units have been made happy. Boldoggá tettem a unitjaimat. Csak mondom. Igen. Igen, valahogy. Ez nem tetszik, hogy ilyen sokan jönnek itt. De meg boldogát tett a kép, amit betettél a Season 1-jel. Boldoggá? Tényleg? Igen. Igen. Miért? Hát nagyon megerőltették magukat Örgzisztán, meg Rivaltán. Igen, mi visszatérünk. Lost. Elhagyta egy Garling. Your minions have entered Hát battle. meg tudod mi a baj? Amúgy, ezen az új mappon, majd ami jön. Az Arya? 99-en? Ez kicsi az a nap, mint a kurva élet. Hát igen, az Resurgence map. De megint ilyen megúszósra játszottak. Tehát, hogy csak sivatagos rész. Underlord, your dungeon core is being attacked. Hogy támadhatják a kort? Esküszöm neked, inkább jobban örültem volna egy almazrának, mint egy Örgzisztánnak. Esküszöm neked. Hát igen, én is. De nem is értem, hogy lehet visszatérő, amikor ugyanaz a játékban van, érted? Tehát, hogy el sem ment, nem? Úgy van. It's payday. Payday van. Fizes ki őket. Nem fognak dolgozni. Csinálok egy rakat izét. Miont. Hadd zúzzák, csak nem tudom, hogy hogyan lehet tovább menni. I will tell you the tale they will sing of us when Nem we have tudod kitörni a finished falat? here. They'll sing of our Nem, bravery. nem mennek tovább. We're fallen. They will regale the noble way in which we Nincs egy fought and leírás. won. They will Vagy egy proudly útmutató. shout my name, Lord O'Theland, savior of the Empire.
Azt mondja, csak meg kell védenem. Cheer with me! I'd better get ready to meet my maker. Make sure you keep your dungeons secure, Underlord. Nagyobb volt kéne. You there! Lead the charge from the north. And you, yes, lead the southern assault. We shall attack in 2 ways. I will lead the second from the rear, so I may issue orders more easily. Charge! Mi a szar? Aki nagyon üvöltött. Pedig már fél térképet uraljuk. Van félsiker. Azt mondja, 31 perce megy ez a level. Na most visszabeültem ebbe a szarba, még megkapom a papírokat. Charge forth and assist your comrades! Hát, hogy kellett volna csinálnom még ilyen bombákat. Ja, itt vannak. Na jó. Lássam azt a pénzt. Most minden oldalról jönnek. Aha. Akkor meg kell védened, nincs egy idő? Amit ír, hogy Nem, nincs. nem szokni. Szóval nem. Több helyen támadnak. Ezt a nagyot kéne. Jól levittem a manámat. Ez visszatöltődik? Ja, vissza. Elméletileg vissza kéne, igen. És elmennek a másik irányba, hát innen jönnek. Chunder lost. A Call of Duty poszteredet honnan vetted? Azt találtad innen? Tessék? Azt találtad innen? Hát... igazság, hogy elfordítom a telót, akkor... Aha. Nem az, ami a hátadnál van, mármint hogy a fejed nagyságában, hanem a másik, nem. Egyszer láttam, mert küldtél képet a szobáról, emlékszel rá? Yeah. Vagy valami ilyesmi. Az puzzle. Puzzle? Igen, ilyen good loot-os. Oké. Azt meg akkor vettük, amikor az MV2 kijött. Gnarling lost. Aztán meg is kérdeztem őket egyébként, hogy az MV3-ból csináltak-e. De nem. Már annyi arany van, mint a fene. Your minions are under attack. Nem lehet azon valamit venni? Simán. Itt fejlesztéseket csinálni, nem? Hogy erősebbek legyenek a minionok. De hogyan? Az hogy lehet? Hát épületekkel, nem tudsz épületet? Hát de azokat épületet nem, ilyen barak layer. Ja, hogyha ez csak mission, akkor majd idővel Your biztos. minions have entered battle. Chunder Nem lost. skirmist játszol, vagy más. Nem. Csak kéne csinálni ezért területet, mert azt fogy el. Did I do it? Now that he's sent his entire army to their death, you should have no trouble killing him and destroying his inhibitor.
Rally your minions forth to silence this insipid lord. De most tudom őket megtámadni. I'll tear you apart. Elvileg. Jól neki akkor. Még azért örülnék neki, hogyha kipihennék magukat. Kicsit. Csak dolgoztatod őket, mint a rabszolgákat? Muszáj, hát. Ezért kapják a fizetést, nem? Igen. De őket alszik. Amúgy lassan péntek van már. Az igaz. De a pokolban nincs pihenő. A pokolban nincs. Ott soha sincs hétvége. Hogy csinálunk? Telepet. Kevés a... Csaptam még le párat belőle. Insufficient lockable mana. Úgy szépek a színek a játékban. Igen, amúgy jól néz ki. Jó, felhúztam már mindent izére furra. Nincs akadás még. Nem. Semmi. És én még így is elviszi, hogy az OBS megy. Meg a felvétel is. Na látod. Na látod. Egész jó, eddig a dolog. Jár. Ez már egy fél siker akkor. Igen. Vártam, mikor hullik szét. De mégse. Csinálom még egy ekkora. Erre is most a laptopról tolod amúgy? Aha, most arra igen. Archive. Hát azt is be tudjuk húzni zenek. Még több lesz. Megint annyi arany van, mi a fene. Itt van valami infinite aranybánya. Volt shrine. Sose fogy el. Na, hogy könnyű. Ezek meg itt állnak sorba. De miért? Erre mennének? Arra mennének. Dolgoznának szerencsétlen. Itt most bementek nagyon. Aha, megyünk középfele. Területük fele. De van egy olyan érzésem, hogy ezen át kell mennünk. Rájuk tud zoomolni is, igaz? Aha. Ezek kemény. Itt ez a... training room, vagy paragba? Figyeld, mi van a izének a... Ide akartam. It's payday. Figyeld, az mi van a csuki alatt. Mi az? Kis malac. Jó, ez malac! Tényleg, beszarsz! Kemény úgy. Igen. Betegek, ezek betegek voltak. Kitalálták ezt a játék. Egyébként nem tudom, mi a kapcsolódás ugye a kettő között, de nagyon, nagyon nyúlták itt az utcokat.
De nem ugyanaz a... Nem, Még csinálta, nem? nem ugyanaz fejlesztő. Érdekes. Mindent lenyúltak amúgy. Igen. De van ez a sima Dungeons sorozat, az is, csak az egy kicsit máshogy. Na, ezt hogy tudom megtámadni? Defeat. Oké. Hát defeatelünk. Nincs ez a baj. Csak ennyire nem lesz, hogy kevesen. Lerakom, és egyből visszafut. Ez így nem jó. És oda nem tudod, oda dobni, ott nem engedi, igaz? Fejed. Nem. Ja, de ide, hogy... Most. Nem. Nem tudom. De várjál, ja, tudom már mi van. Ja, ők most ketten támadják. Jó, kijöttek. Mit kiszaladnak? Amilyen hangjaik vannak, baszki. Na, bejebb jutottunk. De mondjuk jöhetne mindenki, mert ezt így meggyakják. Inkább elmennek aludni. Hát, és így úgy hagyja ott, hogy egy HP-je vannak szarnak. Gyertek legalább légy, nem? You've identified an artifact of experience. Activate it to increase the level of all your minions by 1. Your units have been blessed with experience. XP-t kaptak. Figyelj, és visszaviszi a hulláját. Ez mi volt? Itt viszi vissza. Gondolom megjavítják. Na, de most itt akkor mi van? Gondolom itt kell bejutni ide. Ez a legizébb része, hogy rákényszerítsem őket, hogy csináljanak valamit. És lusta disznó. Igen. Gyertek. Nem jönnek. Erre kell még rájönnöm valahogy. Heal. Ja, van heal is. Basszus. Szerintem ez az, aki az előbb meghalt. Figyelj, és visszajön. De most hova mész? Menj el. De nem is tudok ide semmit tenni. Nem tudom. Nincs ez, hogy targetelet tudod, hogy melyikre menjenek. Ja.
Igen, az úgy szól. Most ezek itt bóklásznak, de minek? Ásni még nem lehet tovább. Hát lehet, hogy valamit kihagytam. Lehet. Defeat Lord Oteland and destroy the inhibitor. Hogy ide kéne tennem valamit. Not enough lockable mana. Így leraktam dolgokat, de senki nem csinál semmit. Mondjuk építik. Blade Lotus complete. Blade Lotus complete. Rally flag. Ez hogy volt ez a rally flag? Aha, így lesz. Figyeld, csak meg lesz. GG. Közben elindultam én is. Lerakod a rally flaget, és akkor oda mennek harcolni. No. Nyolc fokon. 8. Aha, de szerintem hűvösebb van, mint 8 fok. Your Blade Lotus is under attack. Na látok, akkor melegebb van, mint itt. Igen? Ne, nálatok mennyi van? 4. Oh. Jó, itt is lesz majd, gondolom. Várjál. Payday has come again. 0 fokig megy le elvileg. Csúcs. Húha. Kéne jönni az
az impeknek elfoglalni a helyet. You have discovered a gateway. Jön a bully daddy. Oké. Adjad neki. Itt állnak sorba. Destroy the inhibitor swiftly. It lies open and undefended, but for that odious blackguard. Hol a nagy? Nem tudom. Heal will restore an injured minion based on their current health. Ó, heal is. The healing energies will be shared with other nearby Hát ez sima. minions if they are also injured. Silence has never sounded quite so sweet. És ez meg csak az első mission, igaz? Nem, ez már a harmadik. Oké. Superbly executed. Before we move on, I must warn you, the next inhibitor comes with an unpleasant surprise. Következőben valami surprise lesz. Fine work, Underlord. Now that Otheland and his cronies are a dehydrated Vegyes. paste, let's move on. És amúgy ennyi a sztori, már hogy így... 13 terület. Más sztorira nem igazán lehet várni. Ja, de amúgy jó. Ó, szerintem kezdésnek ennyi elég voltam. Miért ne lenne? Én azt gondolom. És Hm? Hát legalábbis ebből most így elég volt. Itt vagy még? No, vagy csak nem hallak. A térerő Itt árnyékában. vagyok persze. Nem, csak hívott az egyik haver. És Igen. olyankor elvágja a Discordot, lenémít. Hm? Miután vissza. Hát jó. Meg is untad? Voltam már 9-től talán. Neked 8-tól. Hát igazából fáradt vagyok már egy kicsit. Meg arra voltam igazából kíváncsi, hogy ez így működik-e. Hogy most összeraktam. De igazából igen. Úgyhogy fény szerintem amúgy jó. Most még azt kell megnézni, hogy hogyan tudunk összejoinolni majd. Ja, megnézi persze. Itt hostolni lehet. És akkor mondjuk password protect-tel. Online. És akkor itt lehet ilyen kis térképet választani, nem ilyenek. Na, szopi. Igen, ránézhetünk kicsit. Jölni. Host IP-t is ad. És akkor lehet úgy lehet majd. Lehet, akkor azt kell megnézni, hogy hogyan lehet join Discord chat, direct connect. De meg kell adni az IP-t, és akkor joinolni. Aha.
Na jó van. Köszi mindenkinek a figyelmet. Folytatjuk majd ezt a fiúkkal. Szerintem. Jók legyetek. Szevasztok. Szevasztok!